Sziasztok, kedves nézőink! Ebben a videóban pedig azt fogom nektek mutatni, miért ne vegyünk kínai hamisítványos telefont. Ne is húzzuk tovább az időt, kezdjük is a videót. Első, nem igaz, mert az azért nem igaz, mert csak 30 000 amúgy is hülyeség, mondjuk nagyon jó specifikációkat, 30 000 is vannak jó telefonok, azonban a kínai kopik azok alulmúlják mindent, az olcsó, azok a kínai telefonok, azért vannak ezek a kínai telefonok, vannak az S8, ilyen Galaxy S8, van aminek be se kapcsolt, a kínai kopi, 30 000 ne vegyünk ezért kínai kopi, olyan hülye specifikációkat írnak, hogy mondjuk van benne 10, mit tudom én, hány gigabyte RAM, és melyérnek mondjuk egy óriási tárhelyet, közben meg nem azt kapod. Láttam a Mobil Arénánál egy mai mejtét, ami hát 512 megát ígért, és 5000, mert hogy gigát beszélek hülyeséget, gigabyte-ot ígért, és közben csak megabyte volt a RAM, és a tárhely is csak 1 gigabyte volt. 1200 megabyte, ami hát elég csekély 2021-ben, olyan hazugságokat, még azok nem is annyira kopik, nem is az a legjobb figyelmes, hanem hogy nem igaz, hogy mit írnak. Rájönnek, hogy milyen jó specifikációja van, meg ezek a kínai hamisítványok mindent lemásolnak, csak azért, hogy villogjál egy S8-al, mondjuk villogjál egy nagy iPhone-nal, mondjuk, hogy neked van egy nagy iPhone, jó specifikáció, és egy nem figyelj, második, drága. Most a drágát ezt úgy kell érteni, hogy drága, hogy nagyon gyenge a specifikáció, mondjuk van benne egy gigabyte RAM, hát 30 000-ért manapság is már ciki, az 1 gigabyte-nál lassan a 2 is ciki, és annyit kell ezekre a kínai hamisítványokra tudni, ez ciki, az 1 gigabyte RAM manapság, nem is az. 30 000 forintért. Mondjuk a Umefone-nál is láttam, az egy ilyen ismeretlen kis kínai legsötétebb zugaiban gyártják, hát elég gagyi minőséget. Hát csak hát nem éri meg az árakat, most egy kopit, amit a legdrágábban hallottam az interneten, az 60 000 forint, ami hát elképesztő, hogy 60 000 forintért ilyen kopikat tudunk venni, és még 60 000, az biztos, hogy nem ér annyit, még fele annyit sem előforduló módon, még fele annyit sem ér. Harmadik, csak hasonlít. Most csak hasonlít, mondjuk van egy olyan ember, akinek van egy iPhone-ja, mondjuk egy iPhone 15-je, és azzal meg kell villogni az utcán, hogy villog, hogy jaj, van egy arany iPhone-om, meglássa, hogy van egy iPhone-om, és hát nem mondja, hogy nem eredeti vagy eredeti, hiszen hülyeség lenne összehasonlítani. Na, de össze kell hasonlítani, mivel hát nagyon össze kell hasonlítani, mivel vigyázni kell ezekkel a hamisítványokkal, mert ez nem játék. Ezzel vigyázni kell, hogy hamisítványokkal, hogy soha ne vegyünk, mert hogyha valamit látsz egy vadonatúj iPhone-t, akkor meg lehet, hogy hamisítvány fog kijönni, az a 100% az esélye, vagy lehet, hogy szürke importom van, hát inkább az előbbi esetben hiszek, és hasonlítanak, ez nem játék, szóval senki ne vegyen klónt, hát mert negyedik, nem biztonságos. Nem biztonságos, hogyha mondjuk Apple ID-val nem szabad megadni az adatot, és meg lehet adni az eredetiben, de akkor majd semmiképp ne adjad meg az adatodat, mert akár lelophatják az adatot, szóval ez nem játék, ne kérd el az adatot. Ne kérd el az adatot. Most elkéri az Apple ID-t, például az Apple ID-t elkéri, és aztán meg ellophatják az adatot, és elratyog egy kínai dolgon, elratyog egy pincében, és aztán meg jó van az úgy. Ezek a kínai telefonok általában nem szoktak sokáig menni. 5. Nincs szerviz háttér és garancia. Most ha veszünk egy egy S8-at mondjuk, amit láttam a YouTube-on, sok klónt láttam már a YouTube-on, klónos videók, nagyon érdekesek. Nézzétek meg őket, mert nagyon érdekes videók, nekem nincs kínai kopim. Hál' Istennek nem is kell. Tudom, hogy még a kínai kopi és még nem, ami hát 30 000 forintot sejtem, hogy kopi. Hát igazából annyit kell tudni ezekről, hogy nincs szerviz háttér, és ha mondjuk akar venni egy ember egy ilyen telefon, akkor tudja, hogy nincs szerviz háttér, és akkor meg garancia, hiába nincs rajta garancia, akkor hogyha elromlik, akkor meg nem fogják visszavinni, hanem kuka lesz a vége, és aztán meg szégyenkezhetünk, hogy kidobtunk sok pénzt. Na ennyi volt a videó, ha
lájkolt, ha lájkolt, ha jó volt, like, ha hülyeség, dislike, kommentbe írjatok le a javítani valótokat. Én szívesen elfogadom az építő kritikát. Alex voltam, sziasztok!